Pontosan emlékszem, hogy találkoztunk először. Arra vagyok kíváncsi, hogy te emlékszel-e? Nem lehet csak úgy beesni, hát ez nem, meg nem ez a szerep. Nem, ez nem olyan. Nem egy énekesi teljesítmény feltétlen, hanem egy színészi feladat. Nekem ez egy nagyon jó világú előadás. De neked van rituálod? Amúgy? Hát van, de azt nem mondom el. Varikám, egy keresztkérdéssel kezdném ezt a kis kötetlen beszélgetést itt az Erkel Színházban. Mi szerint én pontosan emlékszem, hogy találkoztunk először. Arra vagyok kíváncsi, hogy te emlékszel-e, és le fogsz bukni, ha nem, mert én tudom, hogy. De én pontosan emlékszem. Itt az a kérdés, hogy ez rád nézve remélem nem lesz, hogy mondjam, kompromittáló. Tehát mi úgy találkoztunk először, hogy volt egy musical kurzus Székesfehérváron, ahol én tanítottam, hogy foglalkoztam a fiatalokkal, a gyerekekkel, és te is ott voltál. Igen. És emlékszem, hogy egy elképesztő jókedélyű srác voltál, és hát most megosztjuk a nézőkkel, hogy úgy utánoztál engem akkor, igen. Ezt mai napig mondogatom a Bencének egyébként, hogy hol van ez a felvétel, amikor te engem utánzol, mert az ilyet meg az életemben, emlékszem, hogy sírva rögtem, még 20 évvel ezelőtt igen. vagyunk, nem? Hát te mennyi voltál? Ez 2004 körül lehetett? 20 éve kb. 21-22 éve volt, igen. Úristen. Nagyon durva, és én próbálom előkeríteni ezt a felvételt, ez nagyon nosztalgikus. Na de mit szólsz, hogy így tudom? Hát azt hiszem nem tudom. Nem, meg hát nem tudom, ez olyan szép, hogy erről amúgy szoktunk beszélgetni, nem, hogy így tanítottál, meg én miattad is mentem arra a kurzusra, és most például Steamed kollégák vagyunk, meg egy csomó mindenben együtt játszunk, és ez amúgy baromi jó dolog. És bocsánat, néha belegondolni szerintem ebben, hogy... Hát én nagyon boldog vagyok ettől, meg az, hogy ennyire szeretjük, becsüljük egymást. Igen. Tehát szerintem ez egy tök nagy dolog, nagyon, hogy egy szerepet játszunk, de nem az... Ja, nem. Én vagyok a jobb, te vagy a jobb, hanem hogy mind a ketten teljesen mások leszünk ebben a szerepben, viszont tényleg szívvel lélekkel együtt így egymás mellett csináljuk. Én amúgy rólad kíváncsi vagyok, már tökre várom, hogy egymás premierjére elmenjünk. Te meg fogjuk nézni, de beülünk. Igen. Vagy nem, te nem akarod? Én lehet, hogy arra gondolod, hogy az ajtóba így beállunk, titokba. Ja, egyenesen beülünk meg. Lehet, hogy még druk van a saját meg mind a ketten egy picit ugye máshonnan fogalmazunk, máshogyan, és akkor lehet, hogy nem furcsa? Nem, de kicsit furcsa. Hogy készülsz a szerepre? Tehát neked van ilyenkor valami rituáléd? Egyébként most ezt úgy kérdezem, hogy tudom nagyjából, mert melletted öltözöm, igen. Tehát mármint hogy egymás mellett van az öltözőm. Igen, boldogítalak minden reggel. De a beéneklés nagyon jó. Mi volt az a... Háp. De úgy háp. Hát nem tudom, hol van ez a rohadt kacsa? Mindig kérdezem, mert így énekel be, hogy háp. Igen, mert minden reggel az énektanárommal telefonon ugye beénekelünk, és hát Pali ezt nem tudja nem észrevenni. De nagyon jó. És akkor alja, hogy háp. De tényleg van valami speckó dolog? Most hát hogyha speckó vagy nem, de én ezelőtt a próbák előtt mindig jó időben benn vagyok, tehát ugye 1-1,5 órával, meg átnézem az egészet, meg beénekelek, meg így, tehát hogy nem is színpadra lépési előtti rituálé, hanem mondjuk nekem ezt át kellett azért gyűrnöm sokszor az énektanárommal már korábban, meg így nem tudom, mentálisan valahogy szerintem, hogyha az ember egy ilyen alakkal találkozik, akkor így azt pörgetnie kell folyamatosan a fejében, nem? Vagy mert annyira sok iránya, meg... De mi ebben hasonlítunk, mert én is hamar bejövök, nem? Igen, én most tudtam meg azt, hogy te is milyen hamar itt szoktál egyébként lenni. De mert nem lehet csak úgy beesni, hát ez meg nem ez a szerep. Nem, ez nem olyan. De egyik szerep se olyan, de hogy mondjuk ez pláne nem. De közben van olyan, vagy ez tök érdekes, és ez nem alázat hiány kérdése, de én szeretek, azért próbáltunk meg, én szeretek ilyen lazán, humorral próbálni, és ez nem a szerep dobását jelenti, hanem valahogy én így tudok tempót venni, meg nem tudom, viszont ennél azt érzem, hogy teljesen más mindset kell valahogy, azt érzem, hogy így, és nekem nagyon kell az, hogy itt legyek, a portom már rajtam legyen, a ruhám már rajtam legyen, átöltözök, és ne így beessek. Hát ilyen rituáléim vannak. Ahogy az alábbi ábra egyébként mutatja, a sportok nagyon távol állnak tőle, de abban kicsit a sportban van én inkább ez a finalista vagyok, tehát vagy finisező, vagy hogy szokták ezt mondani, aki a végén igen. Mert próbálunk, és a végén összerakod az infot, te meg úgy csinálod, mert ahogy nézem is, hogy amúgy én is sok mindenben vagyok, de te akkor mondd el a nézőnél is olyan vagy, hogy így összerakod a fejedben a dolgokat, és akkor a végére összeáll, és akkor tudod megküldeni ösztönből. Így van, igen. De neked van rituálod amúgy? Vagy alakult már ki? Van, de azt nem mondom el. De ne azt, amiben ketten vagyunk, hanem van kedvenc dalod, vagy jeleneted, vagy része a darabnak, ami a kedvenced? Képzeld el, nem tudom te, hogy vagy ezzel, de nekem egyébként az egész ív nagyon tetszik, meg nagyon szeretem. Nyilván van ikonikus
dal ebben, ha a mi szerepünket nézzük, amit a musical szakma, a musical kollégák, ugye musicalben dolgozó társak körében azért nagyon jellegzetes, ez a Jégmosoly, igen. Vagy éppen az első felvonásban ez a T-Boy dal, de ott a Jöjj szörnyű az éj, ami meg egy nagyon izgalmas duett, ahhoz képest, hogy női-férfi duett egyébként nagyon-nagyon dögös és nagyon szenvedélyes, de mondjuk egyet kell akkor nyilván a Jégmosoly, ami egyébként már nekem, nem tudom te hogy vagy vele, de a prózai színháznak a monológ kategóriáját hozza meg a musical színpadra, vagy nem tudom, hogy érthető-e, amit mond. Nem? Tehát, hogy nem egy dal, hanem egy szituáció, amit így nagyon érdekesen kell megfogalmazni. Szóval nem egy énekesi teljesítmény feltétlen, hanem egy színészi feladat. De nagyon tökéletesen mondtad, mert közben meg szerintem az benne az ördöglakat nyitja, ha majd egyszer ezt ki tudjuk nyitni, hogy viszont tűpontosan meg kell zeneileg tanulni, és úgy kell tenni, mintha ezt mi nagyon szabadon mozognánk benne, és úgy elmondani, jól mondod, ilyen recitálisokat a dal, szerintem. Nem tudom, nekem is, amit te mondtál, az van, hogy így az egész íve, de amit még nem látok egybe, mert egyszer pont ott tartunk, nem a próba, hogy ilyen még szakaszok vannak, van erősebb, halványabb szakasz, amit már itt talán tudunk, vagy tudok, és ez így össze fog állni, de hát így unblock-én nekem ez egy nagyon jó világú előadás. Rebecca Premier április 2-án este 7-kor. Velem. És április 4-én este pedig velem. Gyertek, jöjjenek, egy elképesztően izgalmas előadás lesz. Igen, így lesz.